Most kezdjen. Szürke. Szürke. Lila. Lila. O. Na, még egyszer. A. Jó, de mi van írva? Barna. Szuper vagy. Hú, ez jó. Ez érdekes lesz. Nagyon jó. Q, ez a Y, ez a työ. Kutya. Jó. A. A. Kacsa. Nagyon jó. Na, nézzük a következőt. Hú, ez is jó lesz. A. Raka. Még egyszer? Jó lesz. A. Róka. Nagyon szuper. Na, ez egy könnyű. Ba. Ba. Vagyis? Ba. Babacsúszda. Na. Jó, ez nagyon jó lesz, ez a szó. Igen. Vagyis? Az mindig Nem baj. Mondd meg te! Húha, apa fölveszi a Ez ciprust nagyon is, jó. na? A vonás, akkor A, igen, B, A. Bouncy. Bouncy, figyelj csak, befejezze apa a videózást? Na, ezt még olvasd már el. Na, ezt az utolsót aztán alvás. Tessék. De ezt szeretni fogod, mert ez jó lesz, ez a szó. Szereted. Csúszda. Na, B, A, vízzel kapcsolatos. Hát akkor nem fogjuk megtudni. Aquapolis. Na, B, A, Bá. Jó, oké, akkor be van fejezve. Ügyes. Akkor, csá. Gaja, hol csúszdáztál ma? Aquapolis. És melyik csúszdál? Kék. Meg? Piros. De annak mi a másik neve? Hagyma. És az nehéz? Baby. Baby csúszdál. És most akkor gyere ide a kamerába, és akkor fenyegessél meg, ahogy szoktál. Köszi, ez nagyon jó volt.